Sziasztok srácok, én Szisztemix vagyok, és a mai videómban ugye a Minigames második részében a Skyblock Warriors-t fogom bemutatni, vagyis ki hogy ismeri, hogy a Skywars, valaki Skyblock Warriors-nak ismeri. Nem tudom, ki hogy ismeri. Hát én most ilyen Skyblock Warriors-nak hívom. És itt vagyunk, és lelököm. Ez az, leesett. Nem akarok tímelni most senkivel. Így ezeket szépen kivesszük. Így van cuki kőgenerátor. Inkább nem tudom. Kaktuszt kiveszem. Így. Nyalnyalmat a második slotba rakom. Aztán lássunk is neki. Ez a szerver nemrég lett kész. Hát illetve már rég kész van, csak ugye most megújult. Ugye most ott olyan a sziget, meg több cuccot kaptunk. Most ugye kaptunk pluszból hozzá ilyen aranyalmát, meg kőbaltát, ennyi. Ennyi a plusz cucc. Ezeket gyorsan kitöröm. Minigames második része, szerintem az első az kicsit ratyi lett, de ki hogy érzi. Végülis nem tudom. Valakinek tetszett, valakinek nem. Amúgy azért 1080p-be raktam föl, mert beszart valamiért a Sony Vegason, és nem konvertálta át normálisan. Úgyhogy ez sem biztos, hogy át lesz konvertálva, majd még meglátom, próbálom megcsinálni. Basszus, jól leraktam. Üveg, az watt. Ha halljátok a kattingatást és idegesítő, akkor bocs. Go back. Na. Cool. Építek valamit redstone-ba. Tényleg. Elsőre sapling. Király vagyok. Így. Akkor rakom a saplinget, mondjuk lerakom ide. Csontot bekraftolom. Így. Hát, személy szerint nem akarok beleesni a lávába. Egyszerűen hülye voltam, hogy homokot raktam oda. Mit rakjak fölé? Tudom, ezt a földblokkot fölé rakom. Aztán majd bányászok követ. De egyelőre. Ezt elrakom. Aztán építek én trollingot, redstone. Szerintem onnan nem jönnek. És nem akarok itt nagyon bűvészkedni videóban. Hoppá, ez mi volt? Na. Engedj már ki. Fú, vagy nem bírok kijönni a rohadt. Fú, te. Nem? Inkább basztatom ki ott. Na, így. Aztán itt kikommandózom magam. Így. Ezt kiveszem inkább nagy lehessen. Ja. Mit építsek? Valami trollkodósat. Na. De mai napig nem tudom, hogy minek adtak üveget. Ennek. Tudom. Ez egy trollkodás. Kétszer 64 redstone.
Mit csináljak? Nem tudom, mit csinálok, csak úgy. Akkor már legyen összekötve. Így. És mit tudom én? De kellett volna repeater. Nem tudom, most nem ez lenne a legnagyobb bajom. Gondolom azt már kicsorták belőle, ami volt benne. Tartalmát. Ho. Ha, fönt van Gix. Na már. Így, nem megcélzom a ládát. Na, nem érem el. Na, ez a föld, ez... Mondjuk így sem fogom elérni szerintem, de... De tök mindegy. Kitrollkodom innen. Itt egy craftman. Micsoda név. Ez az. Pont bele tudtam én. Mit csináljak bőrből? Armort? Kapok akkor armort. Hú. Na, hol van crafting table? Még azt se csináltam, úristen, de vagyok maradva a fejlődésbe. Hol a fám? Basszus, elpozoltam még a fámat, és ide gyökér vagyok. Bányászunk követ, de nem tudom minek. Hogy legyen kőkarton. Yeah! Hol a crafting table? Így, na most már kemény vagyok. Őrakom a pók. Tényleg, most így el vagyok zárva. Azt a szigetet meg kéne célozni. De az még kéne kő. És a trollcsapdámat szét kéne szedni. Hú, már kezdem én is unni, nem hogy ti. De most ezt miért tettem ki? Nem tudom. No. És oda rakom a blokkot.
Ez az, itt a kő. Itt is van még kő. Nem tudom minek, de itt is van még kő. Hú, tehát már unalmas, menjünk harcolni, csak azon a szigeten már szerintem van élet. Itt hol vannak az emberek? Várjatok egy pillanatot. Becsukom az izét. Nem tudom becsukni. Itt vagyok, csak becsukom be. Mennyi kő kell, hogy átérek arra a szigetre. De basszus, mindig bebugzódok. Így. Pont jó. Miből lehetne zabát csinálni? Szerintem semmiből. Akkor célozzuk azt. Ott van bent. Megnyerem. Nagyon igen. Hát az mi? Oké. Hát mint látjátok, ez lett volna a Skyblock Warriors bemutatója. Sziasztok!